Hazánkban évről évre nő a gépjárművek száma. A motorizáció terjedésével mind több és több üzemanyagra van szükség. Emiatt egyre fontosabbá válik az észszerű energiatakarékosság. Vizsgáljuk meg, hogyan csökkenthető a gépjárművek energiafelhasználása. Kezdjük a műszaki tényezőkkel. A benzinüzemű gépjárművek üzemanyagtakarékos működése szempontjából rendkívül fontos a gyújtás pontos beállítása, ellenőrzése és karbantartása. Az alapelőgyújtás és a zárásszög beállítása, az üzem közben szükséges előgyújtás szabályozás ellenőrzése, az egész gyújtóberendezés megbízható működése az üzemanyagfogyasztás szempontjából döntő jelentőségű. Éppen ezért a gyújtás beállítása nagy pontosságot követel, és csak műszeres beszabályozással végezhető el. A gyertyák cseréje 10-15 ezer kilométerenként ajánlatos, még akkor is, ha látszólag hibátlanok. Csupán a nem megfelelő elektródhézag miatt 2-3%-kal növekedhet az üzemanyagfogyasztás. Lényeges szempont az is, hogy a levegőszűrő kifogástalanul tiszta legyen. Az elszennyeződött levegőszűrő jelentősen növeli a fogyasztást, és az alkatrészek fokozott kopásához vezet. Egy másik fontos takarékossági tényező a porlasztó megfelelő működése. A rosszul beszabályozott porlasztó 20-30% többletfogyasztást okozhat. A porlasztót úgy kell beszabályozni, hogy a gépkocsi megfeleljen a környezetvédelmi követelményeknek is. Csak a szakszerűen, műszeresen beállított és ellenőrzött porlasztó biztosít megfelelő mennyiségű és minőségű benzin-levegőkeveréket. Az üzemanyagfogyasztást a motor kenése is befolyásolja. Mindig a gyári előírásnak megfelelő olajat kell használni. Az előírások betartása mellett azonban célszerű az úgynevezett több fokozatú vagy más néven multigrád olajok alkalmazása, mert a külső hőmérsékleti viszonyoktól függetlenül csak a gyárilag előírt kilométer teljesítmény után kell cserélni azokat. A gumiabroncsok nyomásának az előírt értéken tartása is a takarékosság eszköze. Az előírt nyomás beállítása, a fogyasztás, a gumiabroncs kopás és a menet stabilitás követelményeinek optimális összehangolását jelenti. Most nézzük az üzemanyagtakarékosságot a vezetéstechnika oldaláról. Az útvonal megtervezése során lehetőleg kerüljük a túlforgalmas csomópontokat, ahol nem haladhatunk folyamatosan. Lehet, hogy ezért hosszabb utat kell megtennünk, de még így is rövidebb idő alatt és kevesebb üzemanyag felhasználásával érhetjük el úti célunkat. Ha módunkban áll, kerüljük a csúcsforgalmi időszakokat is, mert a gyakori elindulások és megállások, a kényszerű gyorsítások nagy mértékben növelik a fogyasztást. Egy gépkocsi felgyorsítása állóhelyzetből 60 km/óránkénti sebességre annyi üzemanyagot igényel, amennyivel ugyanez a gépkocsi jó minőségű síkúton fél kilométert tehetne meg, ugyancsak 60 km/óránkénti sebességgel. Néha elegendő 10-15 perccel korábban elindulni ahhoz, hogy elkerüljük a torlódást. Csúcsforgalom idején célszerű, kevésbé forgalmas útvonalat választani. Meg kell találnunk a gyorsítás optimális mértékét is. A városi forgalomban a megfelelő gyorsítás és a sebesség megválasztása rendkívül fontos. Ezáltal biztosíthatjuk az úgynevezett zöld hullámban történő folyamatos haladásunkat.
A túl gyorsan közlekedő gépkocsi a következő jelzőlámpához még piros jelzésre érkezik és megállásra kényszerül. A normál sebességgel haladó gépkocsi zöld jelzésre folyamatosan mehet tovább. A lassan közlekedő gépkocsi az újra pirosra váltott jelzőlámpánál kénytelen megállni, és ezzel üzemanyagvesztesége megnő. Az ember és a gép megfelelő kapcsolata is lehetőséget kínál az üzemanyag takarékosságra. A hideg motor indításakor csak a feltétlenül szükséges mértékben használjuk a szivatót. Ezt nem csak a takarékosság, hanem a környezetvédelem is így kívánja. A motor beindítása után csak rövid ideig várjunk az indulással, mert az állóhelyzetben történő melegítés üzemanyagpazarlás. A szivatót a motor melegedéséhez mérten kapcsoljuk ki. Menet közben a motor rövidebb idő alatt bemelegszik. Azonban amíg el nem éri az üzemi hőmérsékletet, ne tegyük ki nagyobb megterhelésnek. Menet közben a sebességfokozatot úgy válasszuk meg, hogy a motor fordulatszáma az üzemanyagfogyasztás szempontjából kedvező, közepes fordulatszám tartományban maradjon. E tartományban még a motor nyomatéka is megfelelő. Az ilyen várakozás nem csak gazdaságtalan, hanem a környezetet is nagy mértékben szennyezi. A sportos indítást is feltétlenül kerülnünk kell. Dinamikus elindulás esetén sem szabad a kerekeknek kipörögniük. Ez a helyes indulás, és egyben gazdaságos is. Igyekezzünk kellő időben felismerni közlekedő partnereink szándékát, mert így a biztonság növelésén túl haladásunkat is folyamatosabbá tehetjük, és ez üzemanyag megtakarítással jár. Ha valamilyen okból előreláthatóan hosszabb ideig kell várakoznunk, a motort állítsuk le. Még egy figyelemre méltó szempont. Nem mindig célszerű a megengedett legnagyobb sebességhez ragaszkodni. A kisebb, de egyenletes sebesség mellett a gépkocsi kevesebbet fogyaszt. A forgalom ritmusának felvétele, a kevesebb előzés nagyobb biztonságot jelent. Nézzünk egy példát. Ha két azonos típusú és műszaki állapotú gépkocsi közül az egyik folyamatosan 80 km-es, a másik 100 km-es óránkénti sebességgel halad, akkor 100 km-es út megtételéhez az első gépkocsinak 10 liter, a másodiknak 12 liter üzemanyagra van szüksége. Ha az előbbi 100 km-es út megtételéhez szükséges időt vizsgáljuk, akkor megállapíthatjuk, hogy a mindössze 15 perces időnyereség ára 20%-os többletfogyasztás. Takarékossági szempontból fontos, hogy kerüljünk minden olyan megoldást, amely növeli a kocsi légellenállását. Jelentősen növelik a légellenállást a tetőcsomagtartón elhelyezett tárgyak, ezért amit csak lehet a gépkocsi zárt csomagterében helyezzünk el. Sőt, a használaton kívüli tetőcsomagtartót célszerű leszerelni, mert ezzel is néhány százalékkal csökkenthető a fogyasztás. Végül nézzük meg, hogyan mérhetjük legegyszerűbben gépkocsink fogyasztását. Ha teljesen feltöltettük a benzintartályt, jegyezzük fel a kilométerszámláló állását. A legközelebbi tankoláskor ismét teljesen töltessük fel a benzintartályt.
Jegyezzük fel a betöltött mennyiséget és a kilométer számláló állását. Ha az utolsó tankoláskor betöltött benzin mennyiségét 100-zal szorozzuk, majd elosztjuk a két tankolás között megtett kilométerek számával, akkor megkapjuk literben gépkocsink 100 kilométerre vonatkoztatott üzemanyag fogyasztását. Megfelelő karbantartással és jó vezetéstechnikával ön is csökkentheti gépkocsia fogyasztását.